A tegnapi közös éneklés után ma délután több száz ember gyűlt össze a rendszerváltás utáni első köztársasági elnök háza előtt, hogy kedvenc dalával köszöntsék a ma 90 éves Göncz Árpádot. A Ha én rózsa volnék című dalt a Republik énekese Cipő énekelte el. Minden áldott este fényben megfülennék, és ha egyszer rajtam lánckerék a posra, adtam a föld is sírva belvonna. A dal végén, a vastaps közben, felesége társaságában megjelent a ház erkélyén az ünnepelt. Göncz Árpád integetette a vissza-vissza kiáltásokkal őt üdvözlő tömegnek. Az esemény szervezői közül jelen volt Gyurcsány Ferenc, a Demokratikus Koalíció elnöke, és Kunce Gábor, az SZDSZ volt elnöke is.